Norvégia már átadta Ukrajnának az ígért F-16-os vadászgépeket, ezek azonban egyelőre nem jelennek meg az ukrán légtérben. A gépek jelenleg javítás alatt állnak, és csak ezt követően állhatnak hadrendbe. Erről a norvég miniszterelnök Jonas Gahr Store beszélt Volodymyr Zelenszkij ukrán elnökkel közös sajtónyilatkozatán. Mint mondta, Norvégia olyan repülőket adott át, amelyeket már évek óta nem használt a hadsereg, miután az ország áttért a modernebb F-35-ösökre. A gépeket ezért fel kell újítani és fel kell készíteni a bevetésekre. Ez a munka jelenleg Belgiumban zajlik, ahol a Sabena vállalat szakemberei végzik a karbantartást amerikai és ukrán együttműködésben. A norvég kormányfő szerint az első repülőgépek hamarosan bevethetők lehetnek, ugyanakkor hangsúlyozta, ezek már most az ukrán légierő részét képezik. Korábbi sajtóhírek szerint a Norvégia által 2024 és 2025 között átadott 6 F-16-os egyelőre nem vett részt harci feladatokban, elsősorban a műszaki állapotuk és a javítási kapacitások hiánya miatt.